Hello everyone, and greetings from the International Federation of Social Workers on the day you celebrate your work. It's a really happy day for social workers and should be also for the rest of the country. I'm glad to be here with you today. Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Nemzetközi Szociális Munkások Szervezete nevében. Örülök, hogy itt lehetek veletek a Magyar Szociális Munka napján, ami a szociális munkások ünnepe, de igazából az egész ország ünnepe kellene, hogy legyen, úgyhogy köszönöm a meghívást. Geza invited me to talk a bit about how social workers are handling their work during the time of shortage of resources and different kind of voices, political voices, related to how support should be provided in a country. Géza arra kért, hogy arról beszéljek nektek, hogy a világ különböző tájain mit tudnak tenni szociális munkások, amikor kevés erőforrás, kevés pénz áll a rendelkezésükre, és esetleg a politikai elvárások nem mindig találkoznak a szociális munka értékrendjével. So I think the topic that is connected to what Geza proposed is about social Europe. What kind of social space do we create for people? Úgy értelmeztem Géza meghívását, hogy igazából arról kell beszélnem, hogy milyen az szociális Európa, milyen tereket tudunk létrehozni Európában, amik szociálisan befogadóak. And this is very important. I don't know if you know the story, but in 2017, after a lot of trying, we managed to put all the presidents of the country and the prime ministers in Gothenburg to sign the social pillar, the social rights pillar. És nem tudom, hogy tudjátok-e, de nagyon sok évi küzdelem után 2017-ben végre sikerült leültetni a különböző országoknak a vezetőit, és elfogadták az európai szociális pilléreknek a rendszerét, ami egy óriási siker. So this social rights pillar is having 20 principles how the societies, how EU countries should look to people in vulnerable situations. Ez a szociális jogok 20 pillére különböző elveket tartalmaz, hogy a sérülékeny embercsoportokkal minden egyes EU-s tagállamban hogyan kellene foglalkozniuk az államoknak. Very interesting in these topics. We have one that I think should be interesting for us also, balance between work and life. Do you have a balance between work and life as social workers? Különösen érdekes a mi témánkból, ez az életünk és a munkánk egyensúlya. Nektek van egyensúly a saját életetek és a munkátok között? Geza reminded me that today I'm visiting 5 cities, so definitely not. Ahogy Géza összeszámolta, én ma 5 városban leszek Európa különböző országaiban, úgyhogy az én életemben nincs ilyen. But what is very interesting in this on this event of signing the social right pillars is that politicians start to discuss, and they start something very dangerous at the time. They start to say people should have a job. If they would have a job, they will have resources, and then no support should be built for them. Ebben az EU szociális pillérekben az az igazán nagy újdonság, hogy a politikusok végre a sérülékeny, a szegény emberekről kezdtek el beszélni, de közben volt egy ilyen veszélyes háttér is, hogy azt mondták, hogy igazából a foglalkoztatás az út a szegénység felszámolásához, akinek van munkája, az már nem szegény, és megoldottuk a problémát. But there were enough politicians also saying, this is not the approach. We have to consider to support those that they are not keeping the speed of the social and economic development. De szerencsére voltak olyan politikusok is, akik azt mondták, hogy nem ez a megoldás, mindig támogatnunk kell azokat, akik nem lesznek elég gyorsak és ügyesek, hogy tartsák a lépést azokkal a fejlődésekkel, amik a társadalmakban történnek. And then more and more we start to discuss the fact that social and economic development without social protection and without social workers is not possible.
És aztán megfogalmazták azt is, hogy nem lehet társadalmi és gazdasági fejlődés a szegénység felszámolása, a szociális munkások nélkül. Because it's impossible to have an economic development when more than half of your country is in poverty. Nem lehet gazdasági fejlődést elérni egy olyan országban, ahol a lakosság fele szegénységben él. And then we more and more start to discuss, okay, in that case, the political will to develop support, professional support, must be in place. És akkor arról kezdtünk beszélni, hogy ott kell, hogy legyen a politikai akarat amögött is, hogy legyen hivatásos segítségnyújtás az országokban. And the EU countries agreed that all the time we have economic development, we have people falling out of their, they cannot keep the speed with economic development. And in that case, we have to be sure that we create enough professionals to help them. És egyetértettek az EU-s tagállamok abban, hogy hiába a gazdasági fejlődés, mindig lesznek olyanok, akik hátra maradnak, és nekik pedig hivatásos segítőket kell képezni az országokban, akik majd segítenek. So we start to discuss, of course, the support is coming through charity, and the support is coming through professionals like social workers. És elhangzott az, hogy részben vannak karitatív szervezetek, akik támogatást nyújtanak, illetve vannak a hivatásos segítők, például a szociális munkások. Thank you. So I think you are familiar with the definition of social work profession, but it's very interesting also the definition of charity. Where do we bring this idea of helping others? And the most interesting part is that if you look to the definition of social workers, the work we are doing as social worker is looking to the needs of others, but charity is to look to the needs I have as a person. Yeah, I want to help somebody because I love somebody, not because the person needs, but because I love them. Talán mindenki ismeri a szociális munkahivatásos megfogalmazását, de a jótékonyság megfogalmazását is ide raktam, mert nagyon különböző a kettő. A jótékonyság az nem a másikra fókuszál, hanem saját magamra, akinek segítési szükséglete van, és ennek akarok megfelelni, ezért végzem a segítést. And it's very interesting what is happening, for example, in case of a disaster or war context. Nagyon érdekes megfigyelni, hogy mi történik egy természeti katasztrófa vagy háború esetén. I'm a social worker working in disaster management. Én szociális munkásként természeti katasztrófák övezetében dolgozom. So the first I'm challenged with is with how other international organizations or other people see my support as a social worker and the humanitarian support in the case of disasters. Ezért engem különösen érdekel az, hogy mások mit gondolnak arról a fajta segítségnyújtásról, amit én nyújtok egy ilyen társadalmi katasztrófa esetén, vagy természeti katasztrófa esetén, illetve a humanitárius segítőszervezetek mit csinálnak másképp. And we social workers start to tell them, not everybody needs material support, for example, as a result of something happening in their life. Not everybody needs material support or money in that context. They need something else. Mi szociális munkásként azt mondjuk, hogy nem mindenkinek van pénzre vagy anyagi segítségre szüksége, ha egy természeti katasztrófa történt a környezetében. Szerintünk másra van szükségük egyeseknek. They need to enter in control of their life. Vissza szeretnék szerezni az életük feletti kontrollt. Because all the system around them fall down, so they need again to recreate their life to another point. So they need social workers. A rendszer az életükben felborult, szükséges, hogy visszaszerezzék a vezető szerepet a saját életükben, és ehhez szociális munkásokra van szükségük. I think the last one I showed to an international organization, I don't say the name because it's well known, it was in the context of Ukraine war. Because when the war started, I'm coming from Romania. So my country, of course, was the one on the first line with Ukraine. So when it was very late, I think it was 10 in the evening, and it was snowing when the war started, and I was at the border, and I've seen a mother. A legutóbbi hangos vitám
amit egy humanitárius szervezettel folytattam, az akkor volt, amikor kitört az ukrán háború, nem fogom megnevezni ezt a szervezetet, de egy jól ismert szervezet. Ugye mi Romániából érkeztem, Románia szomszédos Ukrajnával. Amikor elindult a háború, akkor éppen havazott, tél volt. It was a mother with 3 children. 2 were walking around her, and she was holding one baby, and then one volunteer from international organization came and put on the baby some water and some food on the baby, and she almost fell down. It was really difficult for her, and I started to shout to them, and from that moment on I simply did not allow them to abuse this support in difficult situations. Este 10 óra volt, gyalogosan érkezett egy anyuka 2 kisgyerekkel és egy kisbabával a karjában, és a humanitárius segítő odament, és a kisbaba hasára rápakolt még néhány üveg vizet meg élelmiszert, és akkor kiabáltam velük, hogy egyszerűen nem hagyom, hogy ezt csinálják ebben a szerencsétlen nővel, nem erre van most szüksége. So one argument when the politicians are saying we don't need social workers, it's enough that we have the goodwill and a lot of people doing charity, one important thing we tell them, you are helping only those that are visible. Amikor azt mondják politikusok, hogy nincs szükségünk hivatásos segítőkre, annyi karitatív szervezet van itt körülöttünk, akkor mindig azt mondjuk, hogy de igenis szükség van, mert csak azokat látják el a humanitárius szervezetek, akik láthatóak. You force people to put themselves in a situation where they start to beg for help. Olyan helyzetbe kényszerítenek embereket, hogy segítséget kelljen kérniük, könyörögni kelljen a segítségért. So it's important as social workers that we look to the needs of people, we identify them and we help them in their context. They don't need to put them in a very low dignity or in a risky situation in order to get some support. A szociális munkások azok észreveszik a szükséget, és az emberekkel a saját környezetükben találkoznak, nem kényszerítik őket arra, hogy kilépjenek a saját komfortzónájukból és segítségért kelljen könyörögni, hanem oda mennek és ott foglalkoznak velük, ahol vannak. And this is mainly the charity, because the charity is to help those that are just around you, not looking further to diversity of needs, for example. A karitatív ellátás azt jelenti, hogy azoknak segít, akik pont a látóterükben körülöttük vannak, de nem megy messzebb és nem keresi a segítségnyújtás lehetőségeit és alanyait. And when people are in vulnerable situation, as I mentioned, they need more than material resources or money. I know that sounds very strange. They need to develop their knowledge and skills to be resilient. Ahogy már mondtam, szerintem a sérülékeny embereknek sokszor nem pénzre vagy anyagi segítségre van szükség, ami lehet, hogy furán hangzik, hanem arra, hogy az ellenálló képességüket fejlesszük, új tudásokat, készségeket kapjanak. I don't know if you are familiar with the word resilience. Nem tudom, ismeritek-e az ellenálló képesség kifejezését? How many of you know the word resilience? Aki ismeri, tegye fel a kezét. Thank you. Oh, thank you. So it's a well-known word here. That's very interesting because even in child protection, we are not discussing about protection anymore. We are discussing about resilience, because we protect children so much that they do not have access to their development and experience. And on the other hand, ennek nagyon örülök, mert sokan nem ismerik ezt a kifejezést, közben egyre inkább ezt használjuk. A gyermekvédelem például már nem elsősorban a gyerekek védelméről szól, mert annyira meg vannak védve, hogy az ellenálló képességük nem biztos, hogy kifejlődik bizonyos országokban. And on the other hand, children are in so many terrible situations, we cannot protect them from this, so that's why we are discussing about resilience. Másfelől meg a gyerekek olyan szörnyű dolgoknak vannak kitéve, amiről nem tudjuk őket gyermekvédelemként megvédeni, de az ellenálló képességüket tudjuk fejleszteni. So it's a big shift from charity and helping with what you have to helping people to develop the knowledge and the skill that they can by themselves find solution to their problems. Szerintem ez a nagy különbség, hogy a karitatív szervezetek dolgokat adnak embereknek, a szociális munkások pedig fejlesztik a különböző készségeiket és tudásukat, hogy ők maguk tudjanak saját magukról gondoskodni. And what is also a strong argument for us social workers is that charity is helping people in the moment people lost everything. A karitatív szervezetek általában akkor avatkoznak be, amikor valaki éppen elvesztette mindenét. But we social workers, we look to prevention.
De a szociális munka a prevencióra is fókuszál. We look to build around them protective systems. Védelmező rendszereket próbálunk kialakítani emberek között, hogy ne kerüljön sor arra a bizonyos rossz dologra. And this is not a joke, it's a very painful thing. One politician said once, they are not poor enough to help them. And I said, what shall we do? We should wait for them to some weeks that they are poor enough to help them. És ez nem vicc, de egyszer találkoztam egy olyan politikussal, aki azt mondta, hogy ezeknek az embereknek nem tudunk segítséget nyújtani, mert még nem elég szegények. És azt mondtam, hogy akkor most mit csináljunk, várjunk még néhány hónapot, amikor már elég szegények lesznek, vagy csinálunk most valamit, hogy ne is kerüljenek abba a helyzetbe. So, the last argument I will bring, because the time, is that charity or humanitarian support is offered only when emergency response is needed. Yeah, when you are not having food or clothes or a house, when you don't have anything, in this emergency response, people are activating their resources. És sajnos nincs sok időnk, úgyhogy már csak egy dolgot szeretnék mondani. A karitatív tevékenység gyakran akkor lép életbe, amikor egy krízis helyzet keletkezik, amikor valakinek nincs mit ennie, vagy nincsen ruhája, és akkor az emberek elkezdenek adakozni ezekre a célokra. But what we social workers are doing is to build long-term support, perspective, vision for them. De mi szociális munkások ehhez képest hosszú távú célokat, hosszú távú rendszereket és megoldásokat építünk az emberek köré. And this is really a struggle for us professionals. És ez egy igazi küzdelem számunkra, hivatásos segítők számára. Because, you know, when people are losing almost everything, they don't even have food, they are not interested in 3 weeks or a month or 6 months. They need support right now. And of course, because of this, they are going to need resources, and we have to be aware about this. Ellentmondásos a munkánknak ez a része, hiszen akinek éppen nincs semmi, annak enni kell adni és inni, meg ruhát kell adni. Mi pedig a hosszú távú célokról beszélünk, ami nem biztos, hogy akkor pont foglalkoztatja a szükségre szorulót, de ettől még a hosszú távú megoldások is legalább olyan fontosak. But the longest and the most expensive and taking time and resources is to foster this development in the future, to help people to enter control of their life and look to their future. And that's the most difficult things to do, and we need professionals for this. Ugyanakkor a legnehezebb kihívás pont ez a hosszú távon fenntartható megoldásoknak a kidolgozása, és ehhez igenis szakemberekre van szükség. So, that's my presentation, short arguments about why do we need social workers in 2023 and 33. Csak röviden erről akartam nektek beszélni, hogy miért van szükség 2023-ban szociális munkásokban, és miért gondolom azt, hogy 2033-ban is szükség lesz még szociális munkásokra. And somehow it's strange that we still have to convince others that the social workers are needed, social services are needed. Ugyanakkor fura, hogy még mindig erről kell győzködni másokat, hogy a szociális munkásokra szükség van, a szociális ellátórendszerre szükség van. But I really hope and I wish that you build the arguments needed in your country to convince politicians that they need you and the country need you. De szurkolok nektek, és azt kívánom nektek, hogy ti is dolgozzátok ki ezeket az érvrendszereket, amitől remélem, hogy majd a politikusaitok is meghallgatnak, illetve a magyar lakosság is rájön arra, hogy szükség van rátok. And I wish you have enough resilience to talk to politicians. Nagy ellenálló képességet kívánok nektek a politikusokkal való csatározásokhoz. You know, as I work in disasters, as a social worker, I would say that I learned my job and I'm doing it like it's easy. But when it's come to meet politicians, oh, that's a challenge for me. Amikor természeti katasztrófák közelében dolgozom, ugye ez a munkám, azt gondolom, hogy ez egy egyszerű munka. Reagálunk a szükségletekre. Amikor politikusokkal kell vitatkoznom, akkor azt nem gondolom, hogy egyszerűnek. So, happy Professional Day. Boldog szociális munkanapját. And all the best in your work. És sok sikert a munkátokhoz. Thank you for translation.